Tavaly egymás ellen fejezték be, idén viszont csak az egyiküknek jelenti ez a párharc a végállomást. Női kézilabdával folytatjuk, következik a Magyar Kupa negyeddöntőjéből az MTK Érdőt között. Köszöntöm Önöket, Márkus Ádámot hallják. 2015-ben ez a két csapat vívta a bronzütközetet, akkor és a négy nappal ezelőtti KNTH Liga találkozón is az Érdi adalmaskodott. Szabó Edina együttes az összes MTK elleni meccsét megnyerte idáig, vagyis minden előjel a vendégek továbbjutását vetíti előre. Ám a kupa mindig más, mint a bajnokság, így ha nem figyelnek az érdi lányok, akár meglepetés is születhet az elektromos csarnokban. Angela Bulatovics még mindig a rehabilitációnál tart, rajta kívül viszont teljes a vendégek kerete. Grigyeva, Takács, Ajda, Szabó, Januri, Kisalodi, Klivinyi, Gulyás, Fekete Szinyáté, Havronyina, Krüpeszezák, Gyűri, Bucsevics, Barján és Mireje González alkotja Szabó Edina csapatát. Mind az őszi, mind a szombati 37-30-as érdi sikert hozó bajnokin az első félidő utolsó szakasza volt a kritikus pont az MTK életében. Így az egyik kulcskérdés alig, ha nem az lesz, hogy a fővárosi alakulat képes lesz-e kiegyensúlyozott formát mutatni, mert ellenkező esetben nem sok jóval kecsegtett a mai összecsapás Golovin Vladimir brigádja számára. Ignácető, Puc, Becsikova, Tóth, Balogh, Szentvári, Horvát, Kovács, Gera, Takos, Termány, Hosszú, Faluvégi, Goréczka, Valovics és Barna. Az MTK csapatában egy helyen változtatott a tréner. Az érdi meccshez képest Török Petra kikerült, Faluvégi Dorottya viszont bent van az MTK meccs keretében. Tomecskó Hunyadi és Unyatinszki Tamás vezeti majd a mérkőzést. Ideig csak az MTK-nak fújtak a szezonban, méghozzá a csapat budaörsi sikere alkalmával. Ám az érdieknek sem rossz ómen ez a kettős, hiszen a tavalyi Dunaújváros elleni bronzcsata első felvonásánál működtek közre a mai játékvezetők. Azért kezdi majd a mérkőzést. Narancssárga feketében láthatjuk Szabó Edina csapatát, melynek kapujában Januri Kinga. Fekete a bal szélen, Szinyáté a bal átlövő, Kisaludi a beálló, Klivinyi irányít, Mireja González a jobb átlövő, és Katerina Krüpeszezák a jobb szélen. Ignác Vető az MTK kapujában ezúttal is. Egyáltalán nem védett jól az érdi találkozón, lecserélte az utolsó negyed órára Golovin. Most mindenképpen több kell az első számú kapusától, mint akkor. Szinyáté lehúzás a bal szélre. És vezet az MTK ellenében azért fekete góljával. Ki ne tudná, tavaly még az MTK-ban szerepelt Fekete, már több gólt lőtt a bajnokságban és a szezonban is, mint az elmúlt idényben. Támadó szabálytalanság után megint azért hozza a labdát. Gonzáleznél egy támadó falt, ahhoz képest, hogy két kézzel fogott a nyakára Barna, érdekes ítélet. Végszóra egyenlít viszont a hazai csapat. Takos lőtte be a labdát, aki bekerült a magyar női válogatott bő keretébe. Első MTK játékosként a 2000-es években. Ambrosz Martin és Elek Gábor kijelölte a 28-as keretét, három érdi játékos van benne. Januri Klivinyi, illetőleg Kisaludi személyében. Éppen a beállónál a labda. Szinyáté. Kifogta Ignác Fető, viszont Feketié a kipattanó, ez bravúr volt. Hosszút előzte meg Fekete Bozsana. Szinyáté 8 gólt szerzett 4 nappal ezelőtt, az az egyéni rekordja érdi színekben. Viszont elmondta, hogy nem az egyéni, hanem a csapat teljesítmény az első. Klivinyi. Ezt is ott a Ignác Fető, viszont Feketé a kipattanó. 2-1. Nem támadhatott a vezetésért az MTK, melynek együttesét Kovács Gréta irányítja, Valovics a jobb átlövő, hosszú a jobb szélen, Dakos a beálló tehát, Barna a bal átlövő, és Szádvári a bal szélen. Valovics. Barna húzta ki Kovács Grétához, hosszú, falt középen. Kovács, egykori érdi kézilabdázó. Már majd két eszendeje az MTK-t erősíti. Szádvári. Valovics a blokk mellett beperdül. Egyenlít az MTK. Bal szerencsés találat vendég szempontból. González.
szigetén. González tartotta meg Dakos. Klivinyi halászta vissza a labdát, de már nem tudta értékelhetően kihúzni a szélre. Kovács. Barna fogta vissza a támadás lendületét. Kovács. Szabó Edina mondta, hogy elég rétes tészta a játékot játszik az MTK. Nincsenek gyors támadás befejezések, és ezt most is láthatjuk. Kovács. Barna lő közben, Janurik véd. A kipattanónál pedig Dakos belül állt. Úgyhogy szabad dobás kifelé, Klivinyi hozza a labdát. Szinyaté. Krüpeszezák az első gólja. Ideig csak szélsők lőtte gólt az Érd együttesében. Tavaly három meccsen 19 gólja volt Krüpeszezáknak az MTK ellen. Már most 23-nál jár a kékfehéreknél szemben. Balovics. Kovács. Kisvaludi lépett ki Dakosra. Kovács, ő pedig Szinyaté állította meg. Nincsen balkezes átlövő az MTK-ban, legalábbis a pályán. Ez is szűkíti azért a lehetőségeket. Szinyaté, Klivinyi, Kisvaludi, megint fekete falttal együtt. A harmadik gólját lőtte Fekete Bozsana, és egy sárga lap hosszú Boglárkának. Ez volt a 47. gólja az idényben Feketének, tavaly 39-et lőtt az MTK-ban, ami az NB1-es mutatóját illeti, ott 35-öt vágott idén, tavaly 28-nál állt meg a szezon végeztével. Kovács, Valovics, először két gól a különbség a két csapat között. Valovics, leveszi a jobb alsót, és még Klivinyi kap egy sárgát. Krüpeszezák a középkezdés követően. Klivinyi, ez egymaga kellett volna, hogy megcsinálja, nincsen falt ezek szerint. Hosszút teremtette le Golovin. Nagyon könnyen adta meg magát az MTK fal. Barna, Valovics húzza ki a jobb szélre, hosszú. Szinte lehetetlen helyre lőtte a labdát, de bement Valécz és Janurik közé. 4-4. Az elmúlt két meccsén 6 gólt szerzett hosszú Boglárka. Nagyon rossz formában kezdte az MTK-s karrierjét, és viszont mintha falu végi előtt lenne a sorban. Kisfaludi. González. González szokta meg Kovács Gréta. Kisfaludi. Krüpeszezák. Kapott egy faltot a levegőben. Sárga lapért cserébe Kovács Gréta. Sárga lapos figyelmeztetés kapott Kovács Gréta. Klivinyi. Fekete középre, Szinyaté. Nagyon készült belőle az MTK, ez látszik. Igaz, még nála is több gólt szerzett Krüpeszezák a hétvégén. 8-at lőtt Szinyaté, 10-et a szerbe játékos. Krivinyi. Kisaludi. Mireja González. Passz a beállóhoz, ez is sárga lapot érő. Dakos. Az képes, hogy Goroészka több volt szerzett nála idáig. Dakos kezdi kiszorítani a légióst a beálló pozíciójából. Krüpeszezák. Mireja González. Nem mert lőni, inkább passzolt. Indul az MTK. Szádvári. Beejtette Szádvári. Érdem megsérülte az első gólját követően, és utána már nem tért vissza, hanem Balogh Beáta volt a bal szélen. Ez sem könnyítette meg Golovin dolgát. González le, Havranyina be, jobb átlövőben. Előben a hazai csapat, Klivinyi. És az érdi tábor hangja hallatszik. Nincsen szabálytalanság, Valovics. Előny szabály lehetett volna, már közbefújtak. Ők Szádvári tisztán állt. Igaz, Kisarudi elpaskolta a labdát. Cserélt kettes időben az Érd. Klivinyi le, Ujjensbe. 2013-ban Golovin Kiskunhalasa ellen lett bronzérmes a Magyar Kupában. Ujjens Vanda, a
Veszprémmel győzték le 32-21-re a halasiakat, amely együttesen Ignác Vető, Valovics és a Barna is ott volt. Kovács. Szádvári elesett, Barna. Kovács egy az egyben kiarcolja a büntetőt. Kettő góllal eddig csak az Érd vezetett, most viszont az MTK-nak is megvan erre a reménye. Jön Balog a büntető vonalra, a kapuba pedig Szvetlana Kridnyeva. Kifogja Kridnyeva a büntetőt! Szombaton mindössze egy hetes lőtt az MTK, Grigyevának az Balog belőtte, most azonban túljárta rajta, illetve az eszén Grigyeva. Krüpeszezák, Klivinyi, Ávronyiná, Szinyáté, itt is megvan az első gólja Máriáma Szinyáténak. Nem erőből, hanem ésszel oldotta meg, 5-5. Passz a balszélre, Szádvári, nem volt lent ezek szerint a lába a vonalon. Nem volt jó passz, amit kapott. Kovács. Hosszú. Valovics. Igen, nagyjából az Érd sebessége a hév, az MTK-é pedig a hévpótló. Majd egyperces támadásokat vezet Golovin alakulata. Barna. Bemegy a lövés, nem volt kifejezetten ideális a szög, amiből előtte, hiszen Kisfaludi mellől kellett valamit hoznia. Megtalálta az utat az érdi kapuba, ez pedig egy rossz passz volt két ember közé. Megint a plusz kettőért támad az MTK. Valovics. Kovács. Ugyanazokkal kezdett amúgy az MTK, mint négy nappal ezelőtt. Dakos kapja meg a labdát és befejezi. Ávronyina nem tudta megtartani Dakos Noémit. Aki elmondta az MTK honlapjának, hogy továbbjutáson bízik. Azért ez nem egy egyszerű történet. A védekezésen kell javulni a csapatnak, azt mondta Dakos. Nem szabad annyi lerohanásgólt kapnia az MTK-nak, hogy partiban legyen. Szinyáté. Klivinyi megtalálta a rés belövé. 7-6. Ezzel karrierje legjobb idénye Klivinyi Kingának, hiszen 17 fordulót követően 90 gólja van az NBA-ben, soha ennyi találat nem állt a neve mellett. Ezelőtt a rekordja 85 volt a 12-13-as évadban. Fejlődő tendenciát mutat az Érdben, 76-83 és 90 ez a szám, ami a góljait jelzi 5 fordulóval az alapszakasz vége előtt. De nézzük a kupát, mert hogy Dakos megint megkapja a labdát. Kulcskérdés lesz Dakos semlegesítése alig, hanem 8-6. Jóval több mérkőzése volt az MTK-nak ideig a kupában, hiszen ez a fővárosiak számára már a negyedik meccs, míg az Érdnek idáig egy összecsapása volt. Kisfaludi csavarból, de kapu mellé szabaddobás. Volt már csavargólja a bajnokságban Kisfaludinak, még a Vác otthonában talált be ilyen játékelemből. Klivinyi 29-16-ra győzött amúgy a nyolcad döntőben az Érd a Csurgó ellen. Szinyáté. Krüpeszezák. Nem volt a legfontosabb a passz, igaz, tán volt egy falt is Szinyátéval szemben. Három gól még nem volt a különbség. Ávronyina elváltja magát. MTK szabaddobás. Valovics. A legjobb 32 között 4 góllal verte a Vasast az MTK, utána a Szent István, majd az Eszterházi főiskola esett Golovinék áldozatául. Passz a balszélre, Szádvári. Valovics, Janurik. Nem tud ellépni hárommal a hazai csapat, viszont sikerül elhalászni a Barnának Rüpeszezák elől az indítást. Hosszú. Megint a plusz 3-ért megy a hazai csapat.
amelyben Horváth melegít. Valovics. Síri csend most az elektromos csarnokban. Dakos, ő tesz érte, hogy szóljanak az MTK szurkolók, akik hetest láttak, és meg is adja a játékvezető kettős. Gulyás kapott sárgát a falt miatt, most Gorilszka vállalja magára a büntetőt. A bajnokságban Balog vezeti a házi góllövő listát, Gorilszka a második, amúgy az MTK-ban. Rajta nem fogott ki Grigyev a 9-6. Hozzátenném, hogy az, hogy hárommal vezet az MTK, azért még nem egy mérvadó dolog, hogyha az őszi meccset vesszük alapul, hiszen akkor a 19. percen 12-7-re vezetett a fővárosi csapat, utána győzött 33-19-re azért. Szinyaté! Krüpesztezák! Valovics próbálta meg kiszedni Krüpesztezák kezéből a labdát, ez szabályosan nem jöhetett össze. Szinyaté! Klivinyi! Krüpesztezák, az egy kétperzionus szituáció volt. Szinyaté nem tudja belőni Ignácető lábai között, és hosszú nem kintről szedte ki ezek szerint a labdát. Azért a nyakra való ütést utólag sem szankcionálták, ezt jegyezzük fel, ha már a játékvezetők nem tették. Valovics. Szádvári. Győzelmei is annak a múltból Szádvárinak. Most a hazai kupában kell bizonyítania. Valovics, Barna, Kovács, Janurik. Viszont a kipattanó hosszú boglárkájé. Elröpült a félidő fele. Megrekedt 6 gólon azért. Blokkról mellé vágódik, sarokdobás. Barna, Kovács lövje be. 10-6-ra vezet az MTK. Az ember csak ámul-zsumámul. Kétszer ugyanabba a folyóba való belépésre kezd asszociálni a látottak alapján. Klivinyi. És nincs messze a Duna, ezt azért leszögezhetjük. Krüpesztezák. Most már ezt nem lehetett nem észrevenni Kovács Grétánál. Klivinyi. Visszajött Mireja González. Ignác Lető. Hát jobban véd, mint a bajnoki találkozón, ezt egyelőre megállapíthatjuk. Kovács. Barna maradt a hatossal az érdi védekezésnél. A 4-2-t alkalmazta többször ragyogóan az idén során Szabó Edén a csapata, amely megint 5 gólos hátrányba került az MTK otthonában. Valovics góljával 11-6. Klivinyi. Mínusz 4 az érdiek szempontjából. Klivinyi egyéni alakítása után 11-7. Elég lagymatag egyelőre a találkozó, ami a hangulatot illeti. Nyilván előbb-utóbb azért felpörögnek majd a felek. Valovics. Bacsikova irányít. Hosszú. Pontos passz a balszélre, de megint lassabb egy fokkal. Pattant Valovics lábára ezek szerint. Bacsikova. Barna mellé. Zárkózhat az érd. Horváth jött be középre. Kettes védővel Bacsikova pihen. González. Az elmúlt 4 idegenbeli mérkőzésén Mireja González egyaránt 4 gólt szerzett. Ma egyelőre még nem tőle hangos az érdi támadójáték. Klivinyi. Bejött Fekete.
Mireia González, most viszont hozzátesz a meccshez. 11-8. Két gól szerzője, 91-es számú, Mireia González Álvarez. Barna le, érkezik Termány az NTK-ba. A csapat a legjobbja volt. Az érdi találkozón 7 gólt szerzett. És mindez úgy, hogy nagyjából a rendelkezésre álló játékidő felét töltötte a pályán. Valovics elkezdte forgatni a csapatát Golovin. Valovics patintott passz Dakoshoz. 7-es Vukcevic kárára. És vége 2 perc is Vukcevicnek. 7-es jogos a 2 perc, szán egy picit túlzó. Főleg ha azt veszik, hogy engedték az agresszívabb játékot idáig, illetve az apró faltokat. A harmadik MTK büntető a 19. percben, a második, amit Gorjasz Kalő. És ezt is a kapuba juttatja. 12-8. Barjánon a megkülönböztető mez. Szinyeté. Kisaludé. González tartja meg Termány. Krübeszezák. Véd Ignácetű, de feketéje a kipattanó. Azonban már ezek szerint a vonalon túlról kanalazta vissza. Egy 15 van még vissza Vukcevic kiállításából. Valovics. Termány. Szádvári megint a lábához kapta a labdát, aztán megveri Krüpeszezakot. Szabad dobás javította fázis késését Krüpeszezak. Becsikova. Termány belövi Janurik helyére, 13-8. Az látszik, hogy nem akar rohanni az MTK. Inkább a statikusabb játékban látja az esélyét Golovin a csapatnak. Most Klivinyi kapta a piros meszt. Mireia González. Kisaludi. Szinyáté átlövésből, kijön Ignácetőről. 50% környékén véd az MTK kapusa. Valovics. Termány. 3-0-es MTK széria, 14-8. Zsinórban 2 gólt szerzett, a Dunói Városból kölcsön kapott átlövő. Most Horváth a hármas védő. Valovicssal karöltve kiegészült az ért. Klivinyi, Fekete. Pontatlan bejátszás Kisvaludihoz, és indul hosszú a jobb oldalon. Zitzer, 15-8. Szabó Edina pedig megelégelte a látottakat, nem csodálom. 7 góllal vezet az MTK az érd ellen. 9 perc, 9 másodperccel az első fél idő vége előtt. A mai MTK érd meccsen kívül még 2 találkozót bonyolítanak le szerdán. A Győr a Vácot, még a Siófoka a Ferencvárost fogadja. És egy meccs lesz majd, amelyet pénteken játszanak le. A negyeddöntőkből a Békés Csaba a Fehérvárral csatázik a Viharsarokban. Utána alakul ki a 4-es döntő mezőnye, amelyet május elején bonyolítanak majd le egyéb iránt. És most sem a jó kezdés az, amit láthattunk az érdiektől a találkozó elején. 21 perc alatt lőtt 15 gólt az MTK, irgalmatlanul nagy szám. Fogadkozik mind a két csapat, és akkor ejtsünk egy két szót azért a helyszínről is, hiszen az elektromos csarnokban egyszer már rendeztek kupadöntőt, még 1993-ban.
akkor a Ferencváros a Vasast verte 12-8-ra. Ez nem egy részeredmény volt, hanem a végeredmény. Hát azóta azért változott egy kicsit a dinamika a kézilabdában. Még ha ezt az eddig eltelt időben mondjuk nem a gyors támadás befejezéssel illusztrálta az MTK. Tehát a 21 perc alatt lőtt 15 gól, némiképpen ellentmond ennek, hogy altató a stílusa a csapatnak. Fekete. Livinyi. Hatalmas gól. Mireia González második találata. 15-9. A kulcskérdés az, hogy fel lehet-e pörgetni a mérkőzést. Mert ha igen, akkor visszajöhet azért. 4-2-re váltott védekezésben Szabó Edina. Becsikova, Valovics, Fekete és González a két feltolt játékos. Becsikova, Termány, Fekete 18 méterre követte Becsikovát. Nem megy be a lövés. Valovics próbálta a Janurik kapuját bevenni, de nem jött össze a gondolat. Szinyaté, ő viszont betalál, 15-10. Nem kellett sok hozzá, hogy Golovin is kikérje az idejét, azonnal reflektálnak egymás időkéréseire az edzők. Hüllem gyors két érdi gól után jött az MTK-nál is a játék megszakítás. Harmadszor jutott be a negyed döntőbe az Érd amúgy a Magyar Kupában. 2010 és 2013 között egyaránt a negyedik fordulóban búcsúzott az elővárosi csapat mindannyiszor a Győr ellenében, azaz a későbbi győztessel szemben. 2014-ben jött először össze az, hogy a legjobb nyolcba bekerüljön a csapat, akkor mindössze 2 góllal tudott győzni az Érd Arénában a Ferencváros, míg tavaly nem, hogy elődöntőzött azért, de végül a bronzérmet is behúzta a győri Final Four-ban, akkor 26-21 lett amúgy a végeredménye a bronzütközetnek. Most is 5 gól a különbség, de a másik csapat javára. Termány. Balog a bal szélen az MTK-nál, Gera a jobb átlövő. Balkezes lövőt vett meg Golovin. Becsikova mind a 3 belső emberét lekapta kezdőket illetően. Termány képtelenek megjátszani a bal szélt értékelhetően a mai napon. González. De gondoljak bele, úgy vezet 5 góllal az MTK, hogy rengeteg tiszta helyzet halt el a pontatlan passzoknál, amit Szárvári kapott. Azokat is jól oldották volna meg, lehet, hogy kis túlzással lerendezhették volna a nagyobb kérdéseket. Óriási gól! González azért szeretné nyitottá tenni ezeket a bizonyos kérdéseket. Ragyogóan húzta vissza, és a lécről vágódott be. 15-11. Becsikova. 7 percen belül, ami az első játékrész illeti. Termány. És megverte az emberét Termány, Kisaludi azonban tökéletesen védekezett rajta. Rázendít az érdi tábor. Becsikova. Gera, Klivinyi hatékony védekezése. Mehet tovább. Gera. Termány időben engedte el González mellé. Ember emlékezet óta nem volt 3 gól a differencia, és azonban visszazárkózhat az Érd. Szinyaté, megjött Krüpesz-Szezák és beveszi Ignáczető kapuját. 4-0-ás érdi széria 15-8-at követően. 15-12. 3 perc alatt rittyentett egy ilyen szériát az Érd. Gera, hosszú. Kovácsot hozta vissza Golovin, a 4-2 maradt hátul az érdieknél védekezésben. Kovács, hosszú, beveszi a hosszú alsót. Ez egy extra volt, mert megakadt a mozgása. Tehát még ő is hezitált, hogy lőjön vagy passzoljon. De megvan a 16. gólja. Klivinyi. González. Klivinyi kap egy szabad dobást. Nem sok híja volt, hogy lőni tudjon Dakos mellett. Szinyaté.
González. Befutott Krüpesz Cezák középre, Klivinyi lábára pattant a labda. A Dakos nyargal, illetőleg hosszú is. Termány elnézést kér, hogy nem vállalta be a kockázatosabb átadást. Balog, Termány és Valovics. Támadásra jön Gera. A hajrára is maradjon Szufla Valovicsban. Dakos zár, Termány, jó blokk. Dakos. Kovács. Egyelőre még nem emelték fel passzívra a kezüket a játékvezetők. Most már megtörténik, Gera mellélő. És megint a mínusz háromért rohan az érdi csapat. Klivinyi. Szabad dobás. A Csurgó ellen amúgy Klivinyi lőtte a legtöbb érdi gólt. Megelőzünk Krüpesz Cezákot. Szinyáté megy le a pályáról, Barján irányít, Klivinyi a bal átlövő. Egy pörgősebb első hármas most Szabó Edina csapatában. Kissaludé. González. Ignácető. Jól bevakszozta magát, mert ki se jött róla a labda. Lakos még időben tette tovább. Krüpesz Cezák labda szerzése. Termány aludt el, középen Klivinyi. És González a győztességgel. Óriási harc volt. Termány próbált furfangos lenni. Szabad dobás befelé. Viszont el tudta végezni mind a két csapat a cseréket. Barján irányít, és Valovics is ott van hármasban. Alig, ha nem ott hagyta a hátlenyomatát González, úgyhogy ezért kell törölni majd. Több hiányzó az NTK-ban, Török vagy Wolf neve, amely említést érdemel. Lécsem foghatja majd esetleges hiányzóira Golovin, ahogy nem is tette az őszi meccsen sem az eredményeket. Ezzel együtt tél a kék-fehérek mestere, Klivinyi! 16-13. Lőtt egy hosszú keresztet. Annyi persze vissza, hány gól a két csapat közötti távolság. Hosszú. Gera. Passza bal szélre, de megint odaért lábbal Krüpesz Cezák. Gera. Hosszú. Megállítják az órát. Dakos kaphatott egyet, nincs teljesen a tudatánál, jön Gorilszka. Elerett az orravére Dakosnak. Nem, mint a Gorilszka annyira rossz beálló lenne amúgy, hogy nagyot csökkenne az MTK potenciálja abban a pozícióban. Kovács készít elő. Ez is 7 méteres. A negyedik MTK büntető a mérkőzésen, azért még nem lőhetett hetest. És Gorilszka harmadszor is Grinyevával nézett farkas szemet. Zasztrányocskában szerepelt korábban Oroszországban Gorilszka. Honfitás nők csatája. Grinyevában elakad a második MTK büntető is. Marad a 16-13. 40%-kal védi a büntetőket Svetlana Grinyeva. Klivinyi. Óriási váltás gyönyörű góllal a végén. Nagyon elaludt az MTK védelme. És Klivinyi fantasztikusan ismerte fel a helyzetet. 16-14. Gera. Hosszú. 1-20 még az első fél időből. Lassítja a támadás az MTK, miközben Szinyeté, Kisfaludi és Gorilszka trióját figyelik a játékvezetők.
Kovács. Hát mondjuk a lépést nem ártana figyelni. Gera. Most passzív. Borilszkához nem jó a bejátszás. Pontos labda Feketéhez. És gól. 16-15. Mondtam, hogy kulcskérdés az NTK számára az első félidő hajrája. Hiába vezetett 15-8-ra az NTK. Utána egy 7-1-es érdi széria az első játékrész utolsó 10 percében. Gera. Kovács. De az utolsó szó az MTK-é lehet. Gera támadó hiba. Belemenés mínusz 1-nél az érdiek szempontjából. Fekete. Semmi. Elég szelektív a játékvezetők látásmódja, azt azért leszögezhetjük. Hosszú. A labda is ott a jobb felsőben. 17-15. Krüpeszezák. Kis ilyen bement Ignác vetőről. Már-már pálingeri magasságokba emelkedhetett volna. A 2002-es Európa-bajnokságon volt egy olyan szabadobás, amelyet a félpályáról nézett be Pálinger. De ez most lábjegyzet, ami a mai találkozót illeti. 17-15-re vezet az MTK egy fél időt követően, amely alapvetően egy ragyogó eredmény a kékfehérektől, de azt teszik, hogy héttel is vezettek, akkor már talán ez más kontextusra helyezi a történteket. A 17-15-ös MTK vezetésről jön a folytatás. Azt azonban nem feltétlenül állítanám, hogy ez a legnagyobb meglepetés, ami a félidei eredményeket illeti, hiszen a Siófok vezet a Népligetben, és a Győr is relatíve csak 4 góllal vezet a Mácz ellen. Hát tudjuk, hogy a kézilabda sem egy 100 méteres sprint, hanem sokkal inkább egy maraton futásra hajaz. Tehát aki vezet a 20. percben, az nem feltétlenül ér célba. Most viszont ez a labda pontos, Janorik azonban fogja Balog lehetőségét. Azon ritka alkalmak egyike volt, amikor a bal szélső lőni tudott, mert jó labdát kapott, Janorik azonban bravúrral hárított. Mindössze 6 gólt kapott Janorik a két csapat őszi bajnokián a második játék részben. Kíváncsian várom, hogy most hogyan alakul az érdiek védekezése. Klivinyi a támadójáték, úgyhogy kap egy szabad dobást a csapat. A lövőjátékossal szembeni falt miatt. Barján. Klivinyi. Mireja González. Kis aludé. Technikai hiba Krüpeszezáknál. Viszont az első kiállítás az MTK-ban. Csóválja a fejét Valovics. Hát nagyjából annyira volt ez jogos, mint Hukcsevicsé az első fél időben. Érdi szabad dobás. González. Barján. Kisvaludi. Begyűjtötte még. Kovács és Gorilszka volt a vetélytársa a kipattanóért való harcban. Barján. Ireja González. Akár kapura is lőhetett volna. Nem elégedett vele Szabó Edina. Barna. Balog. Gera. 45 másodperc telt el a kiállításból. Kovács befutott hosszú, ez az ő meccse idáig. Hosszú Boglárka az MTK legjobbja. Krüpeszezák, Klivinyi, Kisvaludi húzza ki Gonzálezig, aki kiarcolja az első érdi büntetőt a találkozón. Krüpeszezák az ítélet végrehajtó. Az órát nem állították meg amúgy. Belövi Krüpeszezák. 18-16. Kinézett Gonzálezre, egyben elismervén, ahogy kiarcolta a büntetőt. Hát az, hogy 20 másodpercet állt a játék, azért nem került nagyon hátrányos helyzetbe a most támadó csapat. Kovács. Balog.
hosszú, táncolt a kezében, de végül nincsen lépés, valóban nem tűnt annak egyébként, jó blokk, Szinyaté még előnyben hozhatja az érd a labdát, Krüpeszezák, Klivinyi, óriási találat megint Klivinyitől, ha nem megy be alig, hanem büntető, így viszont 18-17, és nem csak a találat volt óriási amúgy, hanem a fal keménysége is, nagyot kapott Klivinyi. De megint csak egy gól a különbség a két csapat között. Gnacetőnek súg valamit oda a kapus edző Jelena Ábrámovics. A ferencvárosi keksikerekben ő is tevékeny részt vállalt a korábbiakban. Klivinyi pedig talpon. 34. perc. Barna. Kovács. Megint a semleges átadások, hogy aztán nyíljon a terület. Kovács. Krüpeszezák nem a legszabályosabb másodperceit élte, de megtartotta Kovács Grétát. Barna. Görjeszkát Gulyás és Szinyaté fogja. Klivinyé a labda. Azonban így az MTK-é valóban. Ezt is jól látták a játékvezetők, akiket nem választékos jelzőkkel illettek az érdi szurkolók, ahogy levonultak a félidő végén. Próbálnak észrevétlenek maradni, de sokszor emiatt vannak a reflektorfényben, hogy nem fújják a faltokat. Gorilszka! Szabad dobást kap. Azért nem könnyű az érdi hármas védők dolga, mert teljesen más felépítésébe álló Gorilszka, mint Dakos. Egy pillanatról a másikra átállni, egyik stílusról a másikra, ember próbáló feladat. Még az iménti csata az, ami után törölni kellett. Kovács. Barna. Hosszú. Barna megtalálta Gorilszkát. Azért ez alapjátéka az MTK-nak, hogy a beálló sokszor több értékelhető labdát kap, mint egy lövő. Tavaly is így volt Ábrahámmal, Barján ellépte. Utoljára még 2013. novemberében fordult elő Barjánnal, hogy nem lőtt gólt a kupában. Érvényes fajtából, az egy érdbékés Csaba volt még, ahol 32-19-re győzött Szabó Edina csapata. Barján pedig még Kelet-Magyarországon tevékenykedett. És itt három góllal vezethet az MTK. Balog, Kovács, Janurik. Nagyon rajta volt a bal alsón. Szinyaté, Klivinyi. Szinyaté. Kisfaludit szerette volna megjátszani. A támadófalt határán mozgott, Janis Barján azonnal. Kisfaludi szabad dobása. González. Golovin egyelőre jobban pörög, mint a csapata a védekezésben. Barján. Fekete futott be második beállóba zárni. Mireja González alulról. Megperdült a blokkon, ezért nem volt elég erő benne. Amíg eljutott a labda Ináczvetőig. Barna hozhatja most. 20-17. Nyeri a második félidőt ezzel a góllal az MTK 3-2-re. Krüpeszezák. Ez már 2 perc környéki volt. Már hozzáteszem, hogy brutálisabb a felépítése nyilván Gorilszkának és Kovácsnak, mint Krüpeszezáknak. Ezért is volt látványosabb az esése. Ez a ritka eset fordult elő, hogy mind a két tábor hőzöngött. Mert előtte Kisfaludi megmozdulásával az MTK-sok nem értettek egyet. Barján. Kisfaludi. Fekete. Mireja González nagy gólt lő. 20-18. Ezúttal is sül a keze idegenben. Kovács Gréta. Balog.
erre a két lövés az irányító Janurik kapujától. Barna, Valovics elemenés. Klivinyi harcolt, aki kiválóan, akit nem nagyon lehet cserélni most védekezésben, hiszen az ellenkező oldalon van, mint a pad, de most a legjobb ütemben jött, és nagyon jó ütemben lő. 20-19. Egy gólra zárkózott az érdi csapat. Golovin a második időkérését égeti el. Ez képest, hogy egy perccel ezelőtt még hárommal mentek, megint egyre csökkentette a hátrányát az érd. És akkor mielőtt még nagyon izgalmas hajrára kerülne sor, nézzük a válogatott keretét, mert azért több meglepetéssel is szolgált. Hogy más nem mondjak, beállóban ott van Kisvalod és Takos, ahogy említettük, de nincs ott Maier Szabina, amely picikét azért meglepte a kézilabda barátokat, a balátlövők közül pedig Bulat Anita az, akit nem választottak be. Az edzők azt mondták, hogy olyan játékosokkal szeretnének dolgozni, akiket nem kell külön motiválni a válogatottság miatt, alig ha nem a kiadott játékosok azok, akikre utaltak ebben a témakörben. És hát azt is megjegyezhetjük, hogy Golovin nem a legjobb ütemben kérte ki az első fél időben az idejét, mert egy 2-0-ás érdi széria után még 5 góllal vezetett a csapata, és utána is le tudta dolgozni hátrányának döntőtösségét az érd. Látjuk most, jobb időszak ez, amikor megállította a játékot Golovin. A vendégtáborra sok panasz nem lehet, ezt hallhatjuk. Kovács. Gorilszka. Időkérés után általában egy végletekig begyakorolt figura szokott következni. Jelzésértékű szokott lenni az, hogy ebből gól születik-e vagy sem. Valovics. Megint Gorilszkára figyelnek. Szinyati is így tesz. Begyakorolt figura ide vagy oda, egyenlített azért. Klivinyi. Szabad dobása az érd javára. Kettőt cserél a Szabó Edina, Barján és Mireia Gonzálezbe. Gulyás és Szinyeté le. Barján. Kröpesz Szezák, González. Kisfaludi óriási darálóban van. Fekete. Barján, Ignácető. Ugyan oda lőtte, mint a lépéshibás góljánál. Most már elérte a kapus. Ugyanis egyelőre még nem találkozott egykori csapattársával, Hosszú Boglárkával, aki ugyancsak ott volt abban a 2013-as kis döntőben, a bronz csatában. Ugyanis egyébként 2 gólt szerzett Golovin csapata ellen akkor. Barna. Klivinyi megint kiválóan védekezett. Balog. Mehet tovább, és most már passzív. Barna. Janurik tolja a lécre. Megint az egyenlítésért támadhat az érd. Most befejezzén a gondolatot, hosszú egy gólt szerzett a 2013-as bronzmeccsen. González! Megint eljutott az egyenlítés kapujába az érd, a kérdés, hogy belép-e rajta. Barján! Mireia González, kapufa! Ablak mondhatnánk, de ez az ablakkeret volt. Itt is a léc! És ez így ezek szerint védésnek minősül, és Janurik is hozzáért. Most tud befutni Gulyás. Túl a meccs két harmadán. Barna. Valovics. Termány, a rossz előkészítés, azonban még megmentette, hogy ne legyen könnyű indulás. Valovics. Barna.
Egyértelmű volt, hogy a beállót próbálja preferálni, fekete fut Klivinyi indítása után, és egyenlét. 20-20. Szélárnyékból kielőzhet a maratonfutás hajrájában azért. Barna. Termány. Előkészítés az átlövőnek. Szinyaté. Megtartott a Termányt. Szemmel láthatóan kezd szanácstalanná válni most az MTK, és egy dakosa beálló. Termány kisaludi blokja. És körülbelül Szezák gyűjti be. 3-2-ben megy azért megint. Fekete. És becsorog végül, vezet a vendégcsapat. Ez most az a periódus, amikor minden azért szájíze szerint alakul. És lehet, hogy megint nem jó ütemben kért időt az edző. De persze minden folyamatot ő sem tud megállítani. De most kulcskérdés, hogy az MTK tud-e újítani. Valovics, Balog, kényszer helyzetből beveszi Janurik kapuját. Na ez most egy extra volt például Balog beátától. Klivinyi, rossz passz kapott, aztán pedig, óha. Dakos és Klivinyi összefejeltek, ha jól látom. A másodszor már parketten Klivinyi, nem kérdés, hogy kettejük közül melyik a keményebb fejű, hogyha a fizikai felépítést nézzük. Mind a két együttesnek komoly érvágás lenne, mondanom sem kell. A kulcsjátékos kiválása. Szándékosságot egyiküknek sem lehet fellelni természetesen, mind a ketten 100%-on pöröknek. perc 38 másodperc van még vissza a meccsből. Barján. González. Kisaludi futott ki 12 méterre. Klivinyi. González. Kettő falt is történt. Mint Klivinyi, mint González kapott. Rotálja majd a hármas időit és Golovin, hiszen Horváth újfent a pad mentén beállásra készen. González, Kisaludi, Termány üdvözölte saját a sormában, Klivinyi, 22-21 az érdjavára. Termány. Nincsen semmi. Valovics szeretett volna büntetőt, de egész egyszerűen rosszul vett át a labdát. Klivinyi pördül le, Termány pedig megszerzi a labdát. Na odaére González Dakosra. Kivédi Janurik Kinga. Dakos még átjátszotta González, utána viszont nagyon nagyot fogott a kapus. És ez is minimális nüansz. Ignác Szetőről bepattant egy ilyen szituációnál a labda. Janurikról viszont nem. Oldalról jöhet az MTK. Nagyon meg kell küzdenie minden gólért most a kék-fehér alakulatnak. Termány. Valovics. Barna. Dakos, lent volt már a keze. Érvénytelen gól, viszont jár a büntető. És egy 2 perces kiállítás Kisfaludinak. 2 perces ütletet kapott egy 14-es számú játékosa. A 6. MTK 7-es. És a második, amit Balog lő. Emlékeztetünk, hogy az elsőt elrontotta. A bajnokságban összesen 6 rontott büntetője van 36 lövésből. Több mint 80%-os mutató. Itt viszont 2-ből semmi Balognál, azonban a kipattanóját begyűjti. Így
támadhat ember előnyben az MTK, úgyhogy Grinyeva van a kapuban. 6-ból 3 büntetőt hárít ezen a meccsen Grinyeva. Több védése van a bajnokságban, mint egy-egy cserekapusnak, aki mondjuk 10 perceket kap. Termány, tiszta lövőhelyzet, Grinyeva! Akcióban is tud hárítani. És ez most megint egy sorsfordító szituáció lehet, mert ha az ért gólt lő, akkor nem az egyenlítésért támad már az MTK, csak a mínusz egyért. De hát ember hátrányban teszi ezt az érti csapat most, Barjánon a megkülönböztető, González. Barján. Gulyás a beálló ezúttal. Nem kell cserélni, támadás idekezésre osztás van, illetve egy más elépítésű centerű is, csak úgy, mint a másik oldalon, Gorészka és Dakos esetében, kis Adudinál és Gulyásnál is igaz ez. Klivinyé! Oh! Hát szegény Klivinyének kijut a jóból. Barnáé a 2 perc. Az képest, hogy a pályán lévő mezőnyjátékosok közül ő a legidősebb és a legrutinosabb, ez egy indokolatlan megoldás volt. Gulyás helyén Szinyáté. 5-5 a felek, ami a mezőnyjátékosokat illeti, viszont utána 1 perc 13 másodpercig érdi ember előny. Szinyáté. Klivinyé eladja a labdát. Hosszú azért igazolja, hogyha megkapja a bizalmat, akkor tud vele élni. Valovics. Ritka pillanat, talán most egy picit pergetnie kell a tempót az MTK-nak, hiszen 20 másodperc múlva ember hátrányba kerül a csapat, vagy pedig azért nehezebb találni, mint tudjuk. Termány, Balog. Tovább sodorta még Kovácshoz. Valovics, Termány. Nem meri ellőni, Krüpesz Szezák pedig érezte, hogy milyen sablonpassz következik. Klivinyé. Szabad dobás. És a második érdi időkérés is megszületik. Szabó Edina állítja meg a játékot. Hát ugye ez megint egy olyan szituáció, amely nagyon sok mindent befolyásolhat majd a találkozón. Ezt mondanom sem kell. A hétvégén majd Debrecenbe utazik az érdi alakulat, amennyiben azt a meccsét megnyeri, bizonyosan nem végez a 6. helynél rosszabb pozícióban az alapszakaszban. Ez pedig egyáltalán nem rossz a negyedöntők előtt a bajnokságban, mert így elkerüli majd a Győr-Ferencváros duót. Mert utána egy őrült 4-es lesz majd Szabó Edina csapatának, hiszen jön a Ferencváros, a Fehérvár, a Dunaújváros és a Siófok elleni meccs. Gyakorlatilag 4 előrehozott döntőnek is felfoghatja majd az együttes, amely 1 perc 10 másodpercig még ember előnyben van Barna kiállítása miatt. És belül vagyunk már a meccs utolsó negyed óráján, egészen pontosan 14-13-mal vagyunk a lefújás előtt. És ahhoz képest, hogy 15-8 volt az MTK előnye, amikor Szabó Edina időt kér, azt követően mindössze 6 gólt szerzett az MTK csapata ellenében, ezzel szemben azért 14-et. Az elmúlt 25 percben 6 gólra volt képes az MTK, és ez döntő lehet. Szinyáté. 4-2-nél vezetett utoljára 2 góllal azért. González. Klivinyé. Kisfaludé, kifogja Ignác Pető. Ismét fordul a kocka. Kovács. És a tekintetben is változik a képlet, hogy most egyértelműen lassítani fogja a játékot Golovin brigádja. Kovács. Elváltotta magát a védelem, Jadurik azonban kifogja Valovics lövését. És így kettős ember előnyben támad, azért kihagyja Klivinyé. Nem védett ezek szerint Ignác Pető.
Sokan szorgalmazzák a videóbíró bevezetését. Ma is látunk olyan helyzeteket, amikor megnyugtatóbb lenne látni a sításban, hogy valóban jól döntöttek-e a kékek. Visszatért Dakos. Ez azt jelenti, hogy kiegészült az MTK barna kiállítása után. A ragyogó sánc, sarokdomás. És megint egy játék megszakítás. Gulyás aprította egy picit Kovácsot. Termány helyén pedig Barna új fent a parketten. Kovács. 48. perc. Dakos. Nem tudja kiforgatni a balszélre Dakos balokhoz. Barna. Még nem passzív. Már az. Barna. Szerette volna, hogyha plasztikai műtétet végez el az orrán Gulyás. Nem volt azonban falt. Ellenben kiegyenlít Valovics. Nagyjából olyan erő volt ebben a labdában, mint az MTK támadásaiban. Egy lassú, ám nagyon pontos befejezés. 22-22 a 49. perc kezdetén. González. Barján. Klivinyi. Csak a rendkedvéért mondom, a döntetlen nem az MTK-nak kedvez. Barján. Klivinyi. Ireja González. Körüpesz lezák. 23-22. Barna. Dakos. Szinyáté megfogja Barnát. Kovács. Barna beállóhoz, Dakos, szabad dobás. El is kihallatszik a lelátóról. Nem volt ez olyan vészes. Dakos borulásait észlelték a játékvezető után. Ezzel kapcsolatban súgtak oda valamit a beállónak. Kovács. Barna. Előkészítés Kovács Grétának. Ez így hiba. Viszont megint visszaért időben az MTK. Nincsen sok könnyű gólja az érnek. Gyors indításból. Szinyáté. Nincs viszont falt, úgyhogy Szinyáté 2 gólosra növeli az érdi előnyt. És most már valóban az a képlet, hogy az MTK nem az egyenlítésért támad, amikor hamarosan kezdődik a meccs utolsó 10 perce. Barna. Kovács. Futott be második beállóba, Horvát, Barna, nem nagyon merlőni senki. Hosszú. Horvát. A friss erő, Barna, jó blokk. Fekete azonban nem tud időben elszakadni. Hozzátéve, hogy Kovács húzta a mezét, ez is közrejátszott ebben. De 3 góllal vezethet az Érd. És az egy ilyen relatíve kevés gólt hozó meccsen döntő lehet. González. Elaludt a védelem. González pedig is ilyen kiacolta a büntetőt. De egyelőre a hetesek terén jobban áll az MTK. Megint áll a játék. Most azonban már talpon a belső emberek is. Kovács illetőleg Barna volt az, aki borult. Kovács az, akit hosszabb idő összedrótozni. Timár Csaba egyébként a segítség ilyenkor az MTK játékosainak. Barján!
Most Bácsikova tempózik a partvonal mellett. Ő lesz talán a megoldás Golovin támadó gondjaira. A védő problémákra egyelőre úgy tűnik megvan a gyógyír. Bakos sáncolt. Klivinyi. Barján. Szabad dobás. Most nagyon masszív. A fővárosi fal passzív. Klivinyi. Óriási találat Klivinyitől. Nem először mondom már ezt a jelzőt nála, de kulcshelyzetekben tesz hozzá a csapat a játékához. Passzív játéknál, amikor már mindenki azt várná, hogy elveszik a labdát, Klivinyi kilövi a hosszú felsőt, és Golovin nem vár az utolsó 5 percig, kikéri az utolsó idejét ezen a mérkőzésen. Mert hogy itt most nagyon kezd kicsúszni a gyeplő a csapat a kezéből. Tavaly, hogy említettem, a bronzmeccsen szerepelt az MTK előtte. A negyedik forduló jelentette a végállomást a Siófok ellenében. 2012-13-ban még BSN éven ugyancsak a negyedik körig jutott ez a gárda. Akkor a Fehérvár búcsúztatta Pap György csapatát. Még 2011-12-ben a negyed döntőig jutott a csapat. Akkor másodosztályú együttesként azért az jókora meglepetés volt. Ugyancsak a Siófok parancsolt megállt a budapesti együttesnek. Most pedig lehet, hogy zsinórban a második év lesz az, amikor az Érd ellenében szenvedi el a vereségét a kupasorozatban az MTK. De hát Bácsikova irányít, és akár még szoros lehet ez a végjáték, hogyha nem figyel a narancsmezes alakulat. Bácsikova! Barna! Ambíciózus megoldás, és valóban Bácsikova az, akire figyelni kellett, hiszen betört, és 2 gólra hozta a csapatát. Klivinyi, Fekete, büntető. Helyből kellett felugrania, innen azért nem egyszerű ez. Most a strand kézilabdás előélete előnyére vált Feketének. Puc érkezik a büntetőhöz. Jó negyed órát kapott a bajnokin. Most Krüpeszezákkal néz szarkas szemet. Belövi Krüpeszezák. Most a 2-3 gól közötti differencián táncol az eredmény. Bácsikova. És lassan lépéskényszerben lesznek Golovinék. Volovics. Ez nagy cseh volt, és ezért 2 percet kap Szinyátért. Barna erőszakolta ki mindezt. Megkapja az esélyt az MTK, hogy visszajöjjön a találkozóba. Bácsikova. Valovics. Balog lehúzódott a szélre, azonban megint nem elég tempós ez az átadás. Újfent nála. Krüpeszezák odaér. Barna. Most jön a jobb oldal. Janurik is érkezik. Nem tudott kialakítani lövőhelyzetet. 100%-osat ember előnyben az MTK, inkább egy egyéni alakítás Halovistól. A bevetődésnél azonban ápolni kell Újfent. Nyilván az ember nem feltételez olyat egy csapatról, hogy szándékosan késlelteti a játékot, és van ennyi játékmegszakítás, de akár még rossz indulatú feltételezések ezzel kapcsolatban is elképzelhetőek, mert hiába indult volna gyorsan az Érd, a Valovics elég könnyen dobta el magát, aztán rejtélyes módon hamar meggyógyult. Meg nyilván Novák Djokovicot is sok ilyen kritika érte, hogy taktikai jelleggel kérte ki WC szünetei teniszmérkőzéseken az orvosi szünetet, ezeket bizonyítani nem lehet. De először vezetett 4 góllal azért, ezt nem kell bizonyítani, mert a tények általában magukért beszélnek. González, Klivinyi, sikerül megtartani az ember hátrányban támadó együttes Valát lövőjét. Fekete,
González. Kisfarudi. Barján most hagyta el a pályát. Janurik tehát visszatér a kapuba, és egyelőre még nem passzív. Fekete. Most már passzív, rossz bejátszás, lőni kell. Fekete. Kisaludi kapufát lő. A kijövő pedig Balogh Beátáé. Barna hozza. Nyit a jobb oldal. Horvát. Tőle várták talán a legkevésbé a befejezést, a szurkolók is, meg a játékosok is. De most fontos gólt szerzett, 24-26. És az MTK tábor hangja hallatszik. Barján. Kisfaludi. Kivinyi, lehúzás Feketéhez. Nem megy be kötényben Ignác Szetőnek. 5 másodperc múlva térhet vissza Szinyáté. Barna. Tudta Kisaludi, hogy mi jön, utána pedig szabad dobás. Ezért mindig nem lehet eladni ezeket a bejátszásokat. Ki is emelte ellenfelét azért. Egyenlő létszámban a felek. Kovács. Megint feljöhet egy gólra az MTK, 5 percen belül vagyunk. Balogh, nem jön fel egy gólra az MTK, mert Janurikban ez is elakad. Azonban újfent az oldalvonalon ment ki a labda. Hosszút próbálta volna lekapni Golovin, nem volt meg az egyetértés, az edző és a jobb szélső között, de ment zárni hosszú, ez pedig egy jó blokk. Janurik már a vonalon túlért a labdához. A meccs egyik legfontosabb támadása. Barna, Dakos, mégis sikerül megjátszani a beállót, és egy 2 perc. Gulyás kapja. Több MTK büntető, több hazai emberelőny. De éle ezekkel az esélyekkel az MTK. Nagyon kemény végjátékra van kilátás. Két csapat elmúlt idénybeli bajnokián, amit itt rendeztek december 30-án 2014-ben, 20-20-ról indult az utolsó 5 perc. Most 4 perccel van a vége előtt a találkozó, és egy góllal vezet az ért. González. Fekete kap szabadobást. Barján. Mireja González. Kivinyi. Ez szabadobás csak. Fekete. Mireja González Balogh faltolja. Még 50 másodperc van vissza. De 50 másodperccel tele, egy 10 van még vissza. Gulyás kiállításából passzív. Mireja González. Még egy érdi szabad dobás. Nagyon gyilkos támadás mindez. Megint tápolás az MTK-nál. Elég komoly a meccs bruttó játék ideje. Perc, 13 másodperc van még vissza. És az MTK-nak 2 góllal kell megnyerni a következő időszakot ahhoz, hogy tovább menjen. Mert a döntetlen a vendégcsapatnak kedvez a kupában. Szinyáté! Ignác Szető! És a kipattanó, így viszont az érdi csapaté. A lehető legjobban alakult ez most a vendégek számára. 3 percen belül. És most már nem passzív így. Szinyáté. Kivinyi. Nem mondom, hogy meccslabda, de nagyon közel kerülhet a továbbjutáshoz azért. Kivinyi. Gólt lő Kivinyi. És még egy 2 perc, és alig, ha nem itt eldőlhet a továbbjutás.
Nyilván félve mondja ki az ember, mert azért 2 perc, 42 másodperc hátra van még, de most ez döntő faktornak tűnik. 27-25. Takos az, aki a 2 percet kapta. Balog. És 1:34-ig érdi ember előny lesz majd. Termány érkezik, jön a lövőerő, miközben feljön 26-27-re az MTK. Barna, tehát nem vették komolyan, megint mindenki a paszt várta tőle. Klivinyi lehúzás a balszélre, kapufa! Golovin elég érdekesen helyezkedett. Egyenlíthet az MTK, 2 perc van vissza a meccsről. Gulyás, ő visszatér. 1:20-ig érdi ember előny, Takos kiállítása miatt. Nem tudta lezárni a mérkőzés Szabó Edina csapata. Horvát. És most bebizonyítja az MTK, hogy van tartás Golovinékban. Termány. Barna. 100 másodperc. Termány bemutatta csak az induló cselt, aztán ellépi. És akár még, hogyha kicsit szőrösebb szívűek vagy jobban alkalmaznák a szabálykönyv ide vonatkozó paragrafusait, akkor kaphatott volna egy 2 percet is a játék késleltetése miatt Termány. Feketét lekapja Szabó Edina, jön Olivera Vukcevic a bal szélre. És Barján is irányítani. Megint igaz a képlet meccslabda előtt azért. Barján. Mireia González, Kisaludi a beálló. Fél percen belül az MTK ember hátránya. Krüpeszezák. Mireia González, lehúzás Vukcevichez, és a csereember sem tudja bevenni Ignácető kapuját. Az érdély alapda. Golovin felrobban, alig ha nem ezt egy sárgával próbálják majd megakadályozni a játékvezetők. Volt egy korábbi olyan szituáció, amikor úgy tűnt, hogy Ignácető beleért a kapufába tartó labdába. Akkor az MTK jöhetett most, amikor nem mindenki látta, úgyhogy hozzáért a kapus, az érd. Hosszú távon ezek általában azért ki tudják egyenlíteni egymást. Egy percen belül. Nem mondtam még egyébként a zsűriasztal összetételét, pedig lassan kezd indokolt lenni. Éles Péter és György Gábor tartózkodik ott még. Oda jött Szabó Edina is. Rááll egyintett Szabó Edinára Golovin. Az etikettet most hagyjuk szerintem, mert fontosabb az, hogy mi történik a pályán. Sárgát kap Golovin. Egy percen belül 2 góllal kell ezt a szakasz nyerni az MTK-nak, különben az érd jut tovább. Szinyaté. Szóval megint elmondom az igazságot, újfent meccslabda előtt az érd. Volt már pár ilyen. Előtte azonban Szabó Edina kikéri az idejét. 51 másodperc van a végig. És Zsinorban másodszor juthat be a 4-es döntőbe az érdi csapat. Ez annyira nem volt sima út, mint tavaly, amikor a haladás ellen egy másodosztályú csapat ellen jutott be a Final Four-ba. Idegenben Szombathelyen az együttes, itt most nagyon megküzdött azért, hogy 8-15 után egy 19-11-es szakaszt prezentáljon. És hát a második fél időben megint nem szakadt ki a golzsák az MTK-nál, ezúttal 9-et jegyeztek a meccs ezen periódusában, és kaptak 12-t. Hangerőben alig, ha nem az érd nyeri meg a mérkőzést. A pályán azonban más számít. Elvileg egy perc alatt egy gólt lehet ledolgozni, ki ne tudná ezt már. Nagyon sokszor láttunk azért olyat, hogy egy ilyen rohanásban felborulhat mindez. Gyakorlatilag nem az alapjátékával nyerheti meg ezt a meccset az MTK. Az érd előtt viszont lehetőség lett volna, Balog azonban megszerezte Klivinyi passzát, utána viszont Krüpeszezák javított. Na hát ezért mondom, itt bármi történhet.
hiszen most már csak fél perc van vissza. És innen már meglepetés lenne, hogyha az MTK akár csak is tudna egyenlíteni, de még labdázhat azért. Klivinyi. Mireia González. Nincsen hiba. Most már van. 15 másodperc a végig. Fennállása során először érheti el azt az MTK, hogy nem kap ki az érd ellenében. Horváth így már nem fogja. Mert hogy Klivinyi, óha! Hát ez minimum egy 2 perc kéne, hogy legyen Horvátnál. De ez már csak lábjegyzet. És az érdi szurkolók aggódhatnak Klivinyi Kinga miatt, mert Horváth elég sajátos megmozdulása után azonnal fagyasztani kell Klivinyi Kingát. Ami viszont a továbbjutás illeti eldölt, hogy az érd ott van 2015 után 2016-ban is a Magyar Kupa legjobb 4 csapata között. 7 gólos hátrányból állt fel Szabó Edina alakulata, amely azért nem akármilyen eredmény, elszállt rövid távon parádé, és közép és hosszú távon pedig reménykedhet benne a csapat, hogy Klivinyi Kingával szerepel majd a következő meccsén, hiszen mi legközelebb majd a szombati Debrecen érmérkőzés közvetítjük már. Köszönöm szépen Katona Szabolcs operatőr kollégám nevében is a figyelmüket. Márkos Ádámot hallották, a végeredménnyel búcsúzom. MTK ért 26-27, bent van a Magyar Kupa legjobb 4 csapata között, azért viszont hallásra.